Megkértek, hogy rajz alapján készítsek egy tortát, de mivel még sose csináltam ilyet, ezért csináltam egy próbasütést. Sziasztok! Nagy szeretettel üdvözlünk mindenkit a csatornánkon, én Oli vagyok, és bár nem vagyok cukrász, ma egy tortát mutatok be nektek. A piskótához 6 darab tojást szétszedünk fehérjére és sárgájára. A fehérjékhez hozzáadunk egy csipet sót és 40 g cukrot, majd kemény habbá verjük. Ha ezzel meg vagyunk, akkor 100 g étcsokit 50 g margarinnal vízgőz felett megolvasztunk, míg a tojások sárgáját kihabosítjuk. A sárgájához hozzáadunk 2 csomag vanilincukrot és 60 g kristálycukrot, és addig habosítjuk, amíg halványsárga nem lesz. Közben ne felejtsük el a csokit sem, hogyha már sejmes, tegyük félre hűlni. Ha végeztünk a tojások sárgájának kihabosításával és a csoki is lehűlt kissé, akkor összeöntjük a kettőt és alaposan elkeverjük. A keverékhez adunk 150 g lisztet és egy kis kanál sütőport. Ezekkel is alaposan elkeverjük. Most már jöhet bele a kemény habbá vert fehérje, amit több részletben adunk hozzá, és mindig alaposan elkeverjük, mielőtt a következő adagot beletennénk. Miközben összeállítjuk a tésztát, a sütőt melegítsük elő 180 fokra alsó-felső sütéssel. Egy tepsit vagy tortaformát kibélelünk sütőpapírral. Én úgy szoktam, hogy előtte összegyűröm és bevizezem, mert így sokkal könnyebb beleigazgatni a formába. Beleöntjük a piskótatésztát és elterítjük a formában. Párszor a pulthoz ütögetjük a tepsit, hogy megszabaduljunk a levegőbuborékoktól, majd mehet is a forró sütőbe 30 percre. Ha letelt, tűpróbával ellenőrizzük, és ha megsült, akkor hagyjuk teljesen kihűlni. A szintek közti töltelékhez 400 g krémsajtot összekeverünk 3 evőkanál palacklekvárral. Adunk hozzá 2-3 kis kanál porcukrot, és azzal is alaposan elkeverjük, majd felhasználásig hűtőbe tesszük. A külső vajkrémhez 120 g szobahőmérsékletű margarint egy tálas keverőbe teszünk, és magas fokozaton 5 percig krémesítjük.
Adunk hozzá 220 g porcukrot, és először alacsony, majd ha összekeveredett, magas fokozaton további 5 percig dolgozzuk. Hogy ne szálljon mindenfelé a porcukor, én úgy szoktam, hogy először csak ráindítok, majd leállítom. Ezt addig csinálom, amíg nagyjából össze nem keveredik minden. Ezután mehet a magas fokozat. Ha letelt az 5 perc, akkor hozzáadok egy kis kanál vanília kivonatot és egy csipet sót. Lekapargatjuk a tál széléről a krémet, majd további 2-3 percig keverjük az egészet. Akkor jó, ha a vajkrém selymes, lágy és könnyen kenhető. A piskótát kamerán kívül 3 egyforma részre vágtam, most pedig a rétegek közé kenjük a barackos krémsajtos krémet. Igyekezzünk nagyjából ugyanakkor a krémréteget képezni a piskóták közt. A legtetejére és az oldalára rákenjük a vajkrémet és szépen eligazgatjuk. Ha megszilárdult, erre fog rákerülni a fondant díszítés. Ha szépen elegyengettük a vajkrémet, akkor mehet a hűtőbe legalább 30 percre, amíg teljesen megdermed a tortán a krém. Ezután rátesszük a vékonyra nyújtott fondant darabokat, és levágjuk a felesleges részeket. Meg kell hagyni, rettenetesen stresszeltem emiatt a torta miatt, de ahhoz képest, hogy a sütidíszítő tehetségem nagyjából egy vak lamantinéval egyenlő, szerintem egész jó lett a végeredmény. A kisebb darabokat vízzel könnyen tudjuk rögzíteni, ehhez csak egy sosem használt ecsetre van szükségünk, amit vízbe mártunk, majd bevizezzük vele azt a részt, ahova a díszítő elemeket szeretnénk tenni. Ezután már nincs más hátra, mint hogy fogjuk ezt az időigényes, de hatalmas szeretettel készült próbatortát, és felvágjuk. Reméljük tetszett a recept, ha így volt, akkor készítsétek el ti is, osszátok meg a videót, és ne felejtsetek el feliratkozni. Jó sütést, jó étvágyat, és további szép napot kívánunk! Sziasztok!